Csendet kérünk, felvétel lesz. Csapó! Csapó. A Unidom podcastje az objektíven innen és túl. Sziasztok, én Majer Döme vagyok, a Unidom podcastjét halljátok. Ezen belül is a harmadik adást, ahol nem más, mint Szemerei Bence a vendégünk, aki igazi analóg képalkotó és veterán, legyen szó mozgóképről vagy fotóról. Bence, tudnál választani a fotó és videó között, hogy mi az, ami jobban vonz? Sziasztok, köszönöm a meghívást. Ez egy nagyon nehéz kérdés, erre nem fog tudni tökéletes választ adni. Nem cserélném el a Leicamat egy Arriflexre, de ha lenne egy Arriflexem, akkor is megtartanám a Leicamat valószínűleg. Hogyha jól tudom, akkor a te életedben is a fotó az előbb érkezett. Amennyire utána tudtam járni a neten az előéletednek, ott kiemelt szerepe volt a fesztivál fotózásnak, aztán meg a stage fotónak. Én amúgy bevallom, hogy fotóiddal annó nem is találkoztam, viszont még volt talán egy 2017-18 körül egy olyan bánkító filmed, amit nekem a Jank barátom adta hozzá a zenét, és akkor kerültem először talán így kapcsolatba valamilyen, bármilyen általad készített anyaggal. Hogyan indult neked a fotós rész? Teljesen véletlenül, nem volt tervezett, hogy én nem gondoltam, hogy művész leszek, én alapból mérnök akartam lenni, és nem gondoltam azt, hogy alkalmas lennék művészi pályára. Egy barátomnak volt egy eladó fényképezője, és úgy hozta a helyzet, hogy az iskolánkba kellett készíteni fényképeket eseményekről, és belevágtam, hogy miért is ne. Hogy nem, szerencsémre soproni vagyok, ami azt jelenti, hogy adatik egy volt fesztivál, vagy adatot, mert most már megszűnt, és valamiért nagyon érdekelt a fesztiválfotózás. Nincs mögötte semmilyen mögöttes nagy megfejtés, egész egyszerűen érdekelt, és szerettem vele fotózni, és el is kezdtem nyilván, mint amatőr, és rövid úton sikerült a Sziget fotósává válni. Onnantól az összes fesztivált dokumentáltam, ami a Sziget kulturális iroda tulajdonában van, tehát Sziget, Balaton Sound, Volt Fesztivál, Strand, leginkább ezek, és akkor ebből sikerült tovább lépni, vagy ebből a következő lépcsőfok az a sajtófotózás volt, ahol Stiller Ákosnak köszönhetően dolgozhattam a HVG online rovatában, és egy ilyen száguldó riporter voltam, aki minden egyes tüntetést és sajtótájékoztatót és egyéb dolgot megfotózott, azt borzasztóan élveztem, és közben megjelent az életemben a mozgókép, valamelyest a HVG-nek is köszönhetően az ott kötött ismertségek miatt, meg más egyéb ismerősök bíztattak rá, hogy valószínűleg jól állna nekem a mozgókép. Én magasan szkeptikus voltam ezzel kapcsolatban. Minden esetre végül belevágtam, és rájöttem arra, hogy borzasztóan élvezem az általam kontrollált valóság fényképezését. De ettől függetlenül nagyon-nagyon nagy szerepet játszott a sajtófotózás az életemben, és nagyon hálás vagyok érte, hogy csinálhattam. Mennyire áll közel hozzád az ember és az emberábrázolás, mert nyilván ez a fesztiválon, meg aztán kicsit a sajtóban is mindenhol benne van. Mindig nagyon érdekelt az emberábrázolás, abból a szempontból nem is feltétlenül egy ilyen szűk portréképre gondolva, hogy megmutassuk az embert olyan környezetében, ahol jól vagy rosszul érzi magát, vagy valahogy érzi, és érzelmeket adjon át a kép. Mindig is ezt kerestem a fesztiválon is, vagy sajtófotózásban, hogyan tudunk úgy embereket ábrázolni, hogy nem csak egy ilyen szűk portréval távozunk belőle, ahol nem derül ki a néző számára, hogy tulajdonképpen mit él át az az ember, vagy miben van, hanem sokkal inkább a környezetével együtt tudjuk bemutatni. Úgyhogy ő közel áll, igen. És minél izgalmasabb egy ember, vagy minél varázslatosabb világban van, annál jobban szeretem megmutatni ezt. Azt jól sejtem, hogy mivel az érzelmek és ezeknek az átadása vizuálisan nagyon fontos számodra, így az analóg film és analóg fotó az egy nagyon erős kifejező eszköz? Igen, tulajdonképpen jól sejted. Vagy te nem gondolod azt, hogy egy digitális kép az önmagában nem lehet annyira érzelmes, mint egy analóg? Nincsen ilyen analóg fét is? Más szempontból nézem, vagy más szempont az, hogy motivál benne. Van a japánoknak egy mozgalma, hogy wabi-sabi, nem tudom, hogy ismeri-e bárki, vagy a hallgatók, nagyon-nagyon röviden annyit jelent, hogy a világ tökéletlenségének az elfogadása, ami ott annó, amikor ez az ötlet megfogant, akkor cserépedényekben mutatkozott meg, hogy kicsit gírbe-gurva, meg nem tökéletes, mint egy kínai cserépedény, de hát ez alapvetően mindenre alkalmazható, és én hiszek a világ tökéletlenségének tökéletességében, hogy úgy jó minden, ahogy van, és ennek okán nagyon szeretem a filmnek a karakterisztikáját, szeretem a filmzajt, illetve nagyon szeretem mondjuk a bakelit lemeznek a minimális fecsegését, vagy ha zenéről van szó, akkor mondjuk, hogyha van egy pianino mű, mondjuk Nils Framtől, és hallod a pianino pedájának a recsegését, az hozzá tartozik nekem az egész atmoszférájához, és a képben is mindig ezt keresem, hogy ne csak a konkrét mű legyen meg, hanem valamennyire az atmoszféra is, és szerintem ezt az analóg nagyon-nagyon jól átadja.
de ez szerintem embere válogatja, szóval nem tudom azt mondani, hogy ez egy általános igazság, de hogy én jól érzem magam benne, és nekem bejött az analóg, meg be is jön. Úgyhogy most már főként operatőrként vagy producerként filmes szakmában dolgozol, és ebből élsz, így készítesz amúgy még digitális képeket, vagy ami fotó, az inkább analóg? Hát minimális digitális képet készítek, hogyha forgatunk, és ki kell egészíteni képekkel, mert mondjuk reklám, vagy ilyesmi, akkor természetesen meglövöm, meg van digitális fényképezőm több is, de hogy ha lehet, akkor megengedem a szabadságot magamnak, hogy csak filmre dolgozzak. Ha már film, akkor mi a kedvenc filmed, és aztán mi a kedvenc géped? Ilyen szempontból egy nagyon unalmas ember vagyok, mert nem váltogatom. Nekem van egy Leica M6-om, egy 28 mm-es optikával, és kizárólag Kodak Vision 3 500T filmet fűzök bele saját magam kézifűzése formájában. Más gépet nem is nagyon szoktál használni, azon kívül, hogy ez van, és ez a fő gép, hát nem szokták kikacsolni, de most egy kicsit lövök egy de van egy másik Leica, egy Leica M2, ami az úgynevezett ilyen poénkodós gép, vagy kísérletezős, amiben az esetek többségében fekete-fehér film van, de néha más, de főként fekete-fehér. Leicásnak lenni az eddig életedben az inkább pozitív vagy negatív felhanggal jár, ez is megosztó egy kicsit, mint BMW-snek lenni. Ez egy jó kérdés, én véletlenül lettem Leicás, nem terveztem az lenni, szóval nem volt semmilyen olyan vágyam, hogy majd én akkor egyszer, hogyha sikerül, akkor veszek egy Leicát. Egy nagyon jó barátomnak köszönhetően rám szállt egy Leica, amit alapvetően nem annyira értékeltem egy jó ideig, vagy nem annyira használtam ki, és aztán ráeszméltem, hogy hoppá, hát ez egy jó lehetőség, és akkor azóta vagyok ilyen aktív Leica használó. A nagyobb formátumok nem vonzottak? Volt középformátumú fényképezőm, de sosem tudtam olyan minőségben beszkennelni a képeket, ahogy szeretném, és innentől kezdve nekem tárgytalan. Mivel a képémnek a döntő többség digitális formában manifestálódik, ezért ha nem tudom jól beszkennelni, akkor nem érdekel. Miért ennyire csak a nagy látószög? Ott érzem jól magamat, ez biztos. Szeretek közel lenni az eseményekhez, a történésekhez, a pillanatokhoz, és a nagy látószög az, amivel megtaláltam azt, hogy hogyan lehet úgy megjelenteni egy tartalmat, hogy annyira közel vagyunk az adott szereplőhöz, hogy már érezzük a világát. És nem csak az van, hogy egy objektív megfigyelőként tekintünk bele egy történésbe. Ami nagyon érdekes, hogy mindaz, ami egy filmgrain, meg egy analóg look, az szerintem iszonyatos mértékben megjelenik az általad készített filmekbe és digitális anyagokban is. Ez egy teljesen organikus, magától értetődő volt így az analóg életérzés után, vagy ez hogyan alakult így, hogy ennyire szignifikáns legyen ez az analóg feeling a mozgóképeiden? Alapvetően azt szeretem csinálni, mert jól érzem magamat, és lévén, hogy mozgóképre fényképezek, mert ugyebár a Kodak Vision 3 500T ez egy magasan kalifált mozgóképfilm, vagy mozifilm, ezért nem is volt kérdés, hogy ha valamit el lehet élni, meg valami cél, akkor az legyen, hogy minél mozifilmesebb, vagy minél filmesebb legyen a digitális anyag, amit kiadunk a kezeink közül. Ezt mennyire teheted meg? Produkciós céget is vezetsz, illetve gondolom, hogy elég széles klientúra alakult ki az elmúlt évek alatt. Mennyire befogadó ügyfél oldalon amúgy a közeg? Az egyik szempont, hogy nem szeretem erőltetni azt, amit én szeretek. Szóval nem cél az, hogy minden körülmények között átverjem az összes ügyfélen azt, hogy netán analóg legyen a look. Szóval szerintem tiszteletbe kell tartani az ügyfél igényeit, ez egy nagyon fontos dolog. És hogyha nem adekvát egy tartalom az analóg look, akkor meg nincs értelme azt csinálni, mert annak szerintem nincs értelme, hogy csak önös célból úgy nézzen ki, és nyilvánvalóan az hozzátartozik, hogy azok az anyagok, amikről tudod, hogy én csináltam, azok analógnak néznek ki, de amit nem tudod, hogy én csináltam, az lehet, hogy nem néz ki analógnak. Ez a nagy trükk benne, mert ugye egy portfólió nem úgy épül fel, hogy mindent kitesz az ember. Ez nagyon fontos. A másik viszont, hogy én ilyen szempontból egy nagyon hálás és kitüntetett helyzetben érzem magamat a magyar piacon, mert nagyon sokan azért keresnek, hogy olyan dolgot csináljak, amit én látok jónak, vagy az én vizualitásomat keresik, és emiatt sokkal nagyobb a szabad kezem sok projektben, mint más embernek. Úgy gondolom. És ezért nagyon hálás vagyok az ügyfeleknek, meg a megrendelőknek, rendezőknek, kreatív együttműködőknek, mert ez nekem így egy óriási játszótér, ami megengedi azt a lehetőséget, hogy mivel alapból az én képi világomra vágynak, ezért alapból ez egy eladott része a dolognak, hogy ez analóg look, és analógként néz ki. Hogyan néz ki a filmes pályafutásod? Hogyan lettél operatőrből egy Odessa Films tulajdonos, alapító? Mi a pontos? Mind a kettő. Hogyan váltál produkciós cégé? Mindig is azt mondták rólam gyerekkorom, hogy ennek a gyereknek biztos vállalkozása lesz, és ez igaz is lett, és be is igazolódott, és mindig is volt valamilyen produkciós cégem, még az Odessa előtt is, és az Odessa mind annak a 7 évnyi tanulásnak a manifestációja, amit az előző formációban megtanultam és átéltem. Mindig is szerettem a magam feje után menni, emiatt valahogy
ez egy olyan kérdés volt, ami nem volt kérdés. Szóval soha nem volt az nekem kérdés, hogy én szeretnék-e mondjuk egyéni vállalkozó lenni, vagy szeretnék alkalmazott lenni, mindig is az volt az alapvetés, hogy hát kell egy cég, mert hogy ezt megmondták gyerekkoromban, akkor kell egy cég. Szóval így ez nem volt, hogy mondjam, ez egy zsigerőztöm volt egyfelől, másfelől pedig egy elég jó gazdasági lehetőség a filmgyártás. Vannak, akik elkísértek így végig ezen az utadon? Vagy mennyire könnyű veled együtt dolgozni, hogyha amúgy így mész kicsit a magad feje után, és hogy nagyon konkrét elképzeléseid vannak a dolgokról? Hát erre nehéz válaszolni belülről. Nem tudom megmondani. Igyekszek nagyon kooperatív lenni, és mindenkinek adni a véleményére, bármilyen pozícióban is van a stábba, illetve igyekszek nagyon nyitott lenni új ötletekre, szóval, hogy nem hiszek abban, hogy egy produkció az one man show lenne, kifejezetten a csapatmunkát preferálom, és a csapatmunkához szeretem én adni a vizualitásomat, szóval reményeim szerint könnyű velem együtt dolgozni, de majd maximum egy későbbi podcastben kiderül, hogy nem volt könnyű, de igyekszek mindent megtenni annak érdekében, hogy azon túl, hogy vizuális keretet szolgáltató dolgoknak nem annyira szólok bele másba, csak a vizuális részébe. Persze nyilván mozgóképről beszélünk, szóval minden vizuális, de hogy alapvetően igyekszek egy jó társ lenni, aki inkább segít, mint sem hátráltat. Mekkora stábban és milyen nagyságú produkcióban érzed igazán jól magad? Van egy nagyon-nagyon jó barátom, több nagyon jó barátom, és van, aki nagyon sok forgatásra elkísér, és ők ismernek a legjobban engem. És mind a kettőjük leszögezte többször, hogy akkor a legboldogabb a fejem, amikor a legnagyobb produkciókat csináljuk. Szóval ez alapján azt tudom mondani, hogy valószínűleg a nagy produkciókat szeretem a legjobban. Amikor nagy léptékű ötleteket nagy költségvetésen lehet megvalósítani. Ez mennyire működik amúgy Magyarországon, és hogy mennyire találnak meg? Vagy mennyire találhatsz te meg olyan ívű produkciókat, amiben szeretsz is dolgozni? Általában csak olyan produkciót vállalok, amiben szeretek dolgozni, mert sokkal jobban érdekel a lelki nyugalmam, mint a pénz vesztemre. Minden produkciót szeretek, amit elvállalok, a méretétől függetlenül. Szóval minden produkcióban jól érzem magam alapvetően, de azért itthon nem olyan egyszerű ilyen léptékű produkciókban részt venni. Legalábbis nekem még. Mi a te világod? Inkább a reklám, a zenés anyagok, esetleg a nagyjátékfilm? Nyilván most elmondtad, hogy minél nagyobb, annál jobb, de nyilván akár kisebb léptékű is lehet, ami közelebb áll a lelki világod. Igazániból soha nem a típusa határozza meg, hogy érdekel-e, hanem hogy mi a konkrét projekt, kivel csináljuk, és mi a vizuális cél. Szóval nem lehet azt mondani, hogy nagyjátékfilm jobban érdekel, mint egy reklám. Mind a kettő nagyon érdekel. Igazából bármi érdekel a vizualitás. Szóval, hogyha felhívsz éjjel 2-kor, hogy van valami jó ötleted, és ezt és ezt kéne csinálni, és így lehet megvalósítani, akkor ritka, hogy ellene legyek. Alapvetően jobban szeretem a rövid távú produkciókat, mert jobban szeretek sok mindent csinálni egyszerre, de nagyon szeretem a narratív történetmesélést. De jelenleg még nem adatott meg, hogy olyan mértékű narratív történetmesélésbe vegyek részt, ahol az ötleteimet teljes mértékben tudom kivitelezni. Mennyire vettél részt külföldi produkciókban? Szoktam dolgozni külföldön, egyre gyakrabban, meg már régóta dolgozom, főként Európában, de már volt példa Amerikára is. Helyzete válogatja. Ők hogyan találnak meg téged? Ajánlás útján leginkább. Valaki elindul a filmezés útján operatőrként. Mi az az út, és esetleg mi az a tanács, amit azt mondod, hogy ahhoz, hogy eljussál oda, hogy valakik, akár egy külföldi produkció megtaláljon, ahhoz nyilván szakmai alázat kell tanulni, kell tudni, kell egy jó vizuális látásmód, de emellett lehet, hogy vannak olyan fondorlatok, nem legyél jóba a 10 faszarendezővel, és akkor egyszerűbb lesz az életed? Vagy lehet erre valamilyen receptet mondani? Tételezzük fel, hogy az illető az amúgy szakmailag rendben van. Én a saját példámat tudom elmondani, nincsenek arany középutak, szóval, hogy mindenkinek magának kell megtalálni azt, hogy tud boldogulni ebben a vizuális világban. Én azt hiszem, hogy teljesítettem az úgymond lehetetlent, mindenki azt mondta, hogy úgyse lehet bekerülni ebbe a körbe, úgyse lehet ezt-azt csinálni. Kitartó munkával, tenni akarással és vizuális elvárásokkal magammal szemben sikerült azért mégis bekerülni. Szóval én minden károgónak azt üzenem, hogy ezt felejtsék el, mert nem így van. Hogyha az ember dolgozik, és még 10-szer annyit dolgozik, akkor igenis be lehet kerülni. Ha valamit javasoltok bárkinek, aki ezzel akar foglalkozni, az, hogy legyen alázatos, és fogadja el a kritikát. Ne dugja homokba a fejét. Illetve, hogy ha valaki mondjuk tanulni szeretne, akkor ne az ország határokon belül gondolkozzon, hanem nemzetközi színvonalon. Szóval én például a vizualitásomnak egy jelentős részét, illetve hogy azt a vizualitást, ami érdekel, azt a Vimeo-nak köszönhetem, illetve a Vimeo-n elérhető anyagoknak. Elsősorban svéd operatőröknek, meg német operatőröknek mondjuk. Akkor ezek szerint a Staffpixen nevelkedtél? Abszolút. Sopronban nem sok mozgóképgyártás zajlik, azon túl, hogy gyerekkoromban az utcánba forgott a hídember, nem sok minden történt. De akkor az nagy hatással volt. Akkor még nem gondoltam. Minden esetre
azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal érdemesebb úgy gondolkozni, hogy mi a nemzetközi színvonal, és hogy ott mi van jelenleg, és abból kiindulni, mint hogy mondjuk az itthoni versenyszférát megnézni. És engem például mindig is ez motivált, hogy ha csinálunk valamit, akkor az legyen olyan minőségű, hogyha oda teszed egy bármilyen Vimeon felelhető anyag mellé, akkor ne lógjon ki belőle. Ha ezt elértük, akkor már nagyon sok mindent megtettünk azért, hogy túlmutassunk azon, ami mondjuk elérhető itthon. Szerinted hogyan lehet az ember sikeres? Ez egy nagyon relatív kérdés, hogy mi a sikeres. Az biztos, hogy mindenkinek más jelent a siker, viszont az eddigi tapasztalataim alapján azt tudom mondani, hogy soha nem egyenes a sikerhez vezető út. 10-szer annyi munkát tartalmaz, mint amit kívülről hisz az ember, és nagyon-nagyon sok bukást, illetve olyan jellegű bukást, hogy sikertelen élményt, ami nem feltétlenül azt jelenti, hogy bebukott egy projekted, vagy nem tudom, kirúgtak egy projektből, hanem olyasmit, hogy nem jön össze az, amit szeretnél, és ilyenkor fel kell állni, meg kell fontolni, mi volt benne az, ami nem működött, és újra kell próbálkozni. És hogyha ezt 50-szer kell megcsinálni, akkor 50-szer kell megcsinálni. És hogyha az ember hallgat külföldi podcasteket, vagy néz behind the scenes anyagokat, akkor nagyon-nagyon sok olyan anyagról, ami nagyon sikeres, rövid úton ki fog derülni, hogy olyan szinten élén volt tartva az a produkció, és olyan utolsó utáni helyzetekben lettek dolgok rögzítve, hogy ez mondhatni már szürreális. Szóval, hogy szerintem a sikerhez vezető út az kifejezetten nehéz, és göröngyös, nagyon kanyargós, úgyhogy azt tudom javasolni mindenkinek, aki sikerre vágyik, még ha nem is tudjuk, hogy mi ez pontosan, hogy emberfeletti energiát tegyen bele. És ha szembesül egy sikertelenség, akkor vegye leckének, és ne az legyen, hogy ezért feladja. Szóval, hogyha már azon gondolkozol, hogy most már fáradt vagy, akkor gondolj arra, hogy a katonaságnál az a mondás, hogy amikor azt mondja egy katona háborúban, hogy fáradt, akkor az energiának csak az 1/3 használta el. Engem ez például sokszor motivált. Nem nagyon érdekel a háborúzás, meg a katonaság, de hogy ez egy igazán hasznos tanúság, hogy amikor fáradtnak éreztem magamat, akkor még eszembe jut, hogy hopp, hát ott van még 2/3 energia, és én nagyon sokszor ebbe belementem, hogy akkor csináljuk tovább. És örök elégedetlenség a saját munkáddal kapcsolatban, és azt, hogy hogyan lehetne fejleszteni, és meghallgatni másoknak a kritikáját. Illetve a másik szerintem, hogy nagyon fontos még a sikerhez, hogy én úgy tapasztalom, hogy azok az emberek, akik tényleg sikeresek, ők nagyon nyitottak a világ iránt. És nincs az a kicsi projekt, nincs az a nagy projekt, amiben ne lehetne valamit tanulni, és valamilyen fejlődni. Szóval mindig meg kell adni annak az esélyét, hogy abból, amit csinálsz, valamit haza tudsz vinni. Én úgy látom, akik sikeresek lettek, azokat soha nem a pénz motiválta. Nagyon-nagyon sok olyan kezdő emberrel találkoztam már, aki eljött forgatásra, ott volt, és igazából jobban érdekelte a pénz, mint az, hogy mit csinálunk szakmailag. És megértem, szóval nem arról van szó, hogy ingyen kell dolgozni, de hogy azért érdemes a szakmaiságot szerintem előtérbe helyezni a pénzzel szemben, mert azok az emberek, akiket csak a pénz motivál, azok soha nem fognak előrépni asszisztensi pozícióval magasabban, mert mindig azt fogja nézni, hogy mennyi a napi díj, mennyi a túlóra, hány túlórát dolgoztunk, és ebben mennyit lehet kiszámlázni, és ez nem visz előre. Ellenben a szakmai törekvés, az igen. Te hogyan látod a külföld-Magyarország relációját mostanában a filmes produkció esetében? Hát ez egy széles skála, amit nagyon el kell különíteni. Nyilvánvalóan vannak a hollywoodi szuperprodukciók, amik ide jönnek, ez legyen Netflix, HBO, vagy bármilyen egyéb nagy filmgyártó cég. Azok sok szempontból csalókák szerintem, mert ugyan vannak olyan produkciók, mondjuk operatőri szempontból, hogy magyar operatőre van, de a dolgok állása az alapvetően, hogy a feje a produkciónak az mindig külföldről érkezik. A rendező, az operatőr, jó eséllyel a látványtervező is, és emiatt azok a produkciók, amik ám bár itthon készülnek, azok igazából megvalósítás szintjén készülnek itthon, nagyon magas szintű szellemi beleszólása nincs a magyaroknak. Szóval azt én leválasztanám minden másról. Ezen túl vannak nagyon tehetséges szakembereink, akik nagyon-nagyon sok mindent csinálnak, legyen az reklám, legyen az klip, legyen az film, de all in all úgy gondolom, hogy még van hova fejlődnünk. A filmkészítésben szerinted melyik az a szakma, ami leginkább alul értékelt, vagy alul reprezentáltabb Magyarországon, és amire nagyon jó példák vannak arra, hogy külföldön milyen szinten művelik? Alapvetően a filmgyártást a magyarok magas színvonalon űzik, és nincsenek alul értékelt szakmák, hiány szakmák vannak inkább. Mindenki nagyon keresett a filmezésben, legyen kripes, harmadasszisztens, világosító, bármi. Ám bár megvan a filmnek az a furcsa tulajdonság, hogy az utolsó hierarchikus, diktatórikus rendszer a világban, ahol a rendező a háromszög teteje, elvi síkon, de ettől függetlenül nagyon nagy a szakemberek irányába a tisztelet.
mert csak azért lehet ilyen koncentráltan, ilyen rövid idő alatt, ilyen drága produkciókat megvalósítani, mert minden egyes ott levő ember és ott dolgozó ember maximálisan teljesít benne. És emiatt viszont mindenki iránt nagy a tisztelet, mert hogyha nem dolgoznának gyorsan, és nem dolgoznának szakmailag kifogástalanul, vagy kevésbé kifogástalan módon, akkor azok az emberek kihullanak azonnal a rendszerből, és így általában nincs nagyon alulértékelt pozíció a filmben, mert mindenkire szükség van. Szükség van a produkciós asszisztensre, mert ellátja a stábot olyan speciális kérésekkel, amire másnak nincs ideje, szükség van egy kameratrénire, mert nélküle lassabban haladna a kameracsapat, szükség van ugyanúgy egy világosítóra, ugyanúgy egy látványasszisztensre, hogy mindenki azért dolgozik, hogy az a dolog, ami általában mondjuk 10 percet vesz igénybe, az 3 vegyen igénybe. Szóval szerintem ez a fajta tisztelet azért körüllengi a szakmát alapvetően. Miért gondolják azt az emberek, hogy az operatőrök élete egyszerű és sima? Szerintem nagyon sokan úgy gondolják, hogy operatőrnek lenni az annyit takar szélsőségesebb esetben, hogy fogod a kamerát, ami amúgy nem is operatőr, hanem kameraman, akit irányítanak. Jobb esetben azt is gondolhatják, hogy ő még ezen túl világítasz is, vagy valami között van a világításhoz, de szerintem operatőrnek lenni, vagy legalábbis számomra az sokkal szélesebb, ahol a történetben gondolkodunk, ahol az egész vizualitásban gondolkodunk, ahol meghatározó a díszlet, a ruhák, a szereplőknek a bőre, bármi, ami része a vizualitásnak, és szerintem akkor jó egy operatőr, hogyha egy nagy egészben tud gondolkodni, és nem csak arra koncentrálni, amit ő el szeretne érni, vagy amit ő gondolt, hanem ezt mind úgy teszi, hogy figyelembe veszi a produkciónak a teljes mi voltát. Mert szerintem sok olyan operatőr van, aki tényleg addig jut el, hogy kell hozni 3 lámpát, ide fel kell rakni, szerelni, és akkor meg van csinálva a munka. Szerintem ennél sokkal többet jelent operatőrnek lenni, mert érzelmeket kell visszaadni egy képen, vagy érzéketlenséget, tehát hogy az ellentetjét is lehet, de ezt mindig az adott produkció határozza meg. Szerintem, aki sikeres operatőr akar lenni, az a produkciónak minden szegletére figyeljen oda, és ne csak arra, hogy ha átnéz a kamerán, akkor mit lát. Mert nagyon nem mindegy, hogy az átnézett kamerakép mellett mi van, és az hogyan van. Mert lehet abból nagyon-nagyon hasznos dolgot leszűrni, kitalálni, hogy tovább gondold azt, mint hogy egy szemképet felveszel. Neked volt már úgy, hogy pont ezért, mert komplett egészben gondolkozol, és átlátod, és át szeretnéd látni a filmnek az egész felépítését, meg vizualitását, hogy mondjuk egy rendezővel vagy bárki mással összetűzésbe kerültél, pont azért, mert te túl átláttad a dolgot, és ez nem úgy ment, ahogy gondoltad? Alapvetően szerintem pozitív a rendezőkkel levő viszonyom. Nem vagyok egy vitatkozós típus. Szakmai viták felmerülhetnek, hogy máshogy értünk dolgokat, de hogy ha visszagondolok mondjuk az elmúlt 5 évre, akkor nagy szakmai vitában nem keveredtünk soha senkivel. Olyan volt, hogy nem értettünk egyet, és ennek tükrében változott a felvett kép, vagy az én javamra, vagy a rendező javára, de hogy azért igyekszek kompromisszumképes lenni. Szóval, ha nincs valami nagyon nagy probléma a képpel, akkor alapvetően azért hagyom a rendezőknek a gondolatait érvényesülni. Az, hogy az én vizuális nyelvemen történik, az még úgyis rákerül, de hogy én például arra, hogy hova nézünk, hogyan nézünk, az nekem nem annyira kőbevésett. Ki tudsz emelni olyan filmet, amire nagyon büszke vagy, és nagyon megmutatja azt a vizualitást, amit te képviselsz, és közel áll hozzád? Erre nehéz válaszolni, mert nagyon hadilában állok a saját anyagaimmal, és még lehetséges, hogy úgy tűnik mondjuk az Instagramomról, vagy a weboldalamról, hogy jó, hát ez prezentálva van, de hogy a munkáknak egy jelentős része nincs prezentálva alapból, és én mindig csak azt látom, hogy mit lehetett volna még nagyobbra, vagy még izgalmasabbra csinálni, úgyhogy én nem szoktam általában dicsekedni a munkáimmal. De van olyan, amit nagyon nagyfokú elégedettséggel tudtál zárni, vagy tudsz zárni? Tehát annyira meg tudsz nyugodni és örülni? Volt lehetőségünk dolgozni az HBO-val egy új nemzetközi sorozatukon, és az a megtiszteltetés ért, hogy én fényképezhettem a sorozatnak a nemzetközi teaser anyagát, ami azt jelenti, hogy ezzel lesz beharangozva a sorozat az egész világon, és ezt kifejezetten megtisztelően kérdeztem. Mik azok a művészeti alkotások, legyen szó filmről, vagy akár festményről, vagy akár konkrétan mondjuk egy rendezőről, aki nagyon inspirált? Hát most lehetséges, hogy csalódást fog okozni a hallgatóknak, de hogy legtöbbet zenéből inspirálódom, és ez leginkább komoly zene szokott lenni. Csalódás. A vizualitásom az általában a saját bennem megfogó gondolatokból jön, kevésbé másnak a vizuális megvalósításaiból. Hogyha vizualitást nézzünk, akkor sokkal inkább azt tudom mondani, hogy vannak olyan alkotók, akiknek a munkái, vagy bizonyos munkái azok megerősítettek abban, hogy amit gondolok, az nem lehet rossz. Nagyon sok ideig azt gondoltam, hogy operatőrnek lenni az egyfajta vizuális megfelelés, mint hogy egyfajta vizuális nyelven beszélsz. A szakmának egy nagyon-nagyon elismert
Oscar-díjas, jelenleg egyik legfontosabb tagja, Roger Deakins, aki fényképezte a Blade Runnert, No Country for Old Men, nem tudom, nagyon sok dolgot, és ő egyfajta képen fényképez, és nagyon-nagyon szeretik, ahogy fényképez. És azzal a fajta fényképezési móddal én egy fokkal kevésbé tudok azonosulni, és ezért nagyon sok évig az volt bennem az érzés, hogy akkor én nem lehetek operatőr, hiszen én nem ebben gondolkodom, vagy nem ez érdekel, vagy nem így érdekel. Félreértés ne essék, leszögezném, hogy nagyon-nagyon szépek a munkái, ez nem erről szól, ez egy sokkal mélyebb belső érzés, hogy ki mit keres a képben, vagy vizualitásban. És sok-sok év után véletlenül rátaláltam 2 operatőrre, aki nekem igazából a saját önmagam elfogadásában nagyon sokat segített. Az egyik Robbie Müller, holland operatőr, akinek van egy filmje Wim Wenders-szel, aminek az a címe, hogy The American Friend. Ajánlom mindenkinek, aki szereti azt a fajta vizualitást, amit én képviselek. Ez egy gyönyörű film, az nekem nagyon nagy megnyugvás volt, hogy léteznek ilyen filmek is. Illetve még egy ilyen film van, ami pedig Vittorio Storaro-nak a munkája, és annak pedig az a címe, hogy The Conformist. És ez mind a 2 olyan alkotás, aminél végre azt éreztem, hogy ez az a vizuális nyelv, ami engem érdekel. Hogy vannak élő példák arra a vizuális nyelvre, ami engem érdekel, és ez nekem nagyon-nagyon fontos megnyugvás volt, illetve hogy nagyon fontos volt, hogy sikerült ilyet találni. És ezt az összes olyan embernek, aki netán ilyenfajta önértékelési gondokkal küzd, hogy úgy gondolja, hogy nem illik bele a vizualitásra abba, ami a nagy, sikeres, nem mondanám, hogy mainstream, de mégiscsak mainstream irány, akkor keressen olyat, vagy próbáljon meg keresni olyat, amivel jobban érzi magát. Nekem ez nagyon sokat számított. Én azt gondolom, egy kicsit a film az olyan, mint a zene, hogy rá lehet azt fogni, hogy már mindent megfilmesítettek, már minden vizualitásnak van egy mintája, úgy, hogy a legtöbb zenét már valahogy hasonló akkordokkal lefogták, eljátszották, és megvan. És ez megtörtént a múltban. Hogyan lehet igazából arra koncentrálni, hogy megtaláld ebben a kicsit katyvasznak tűnő mindenben saját magadat? Te mikor tudtad azt meghatározni, hogy igen, neked ezek a sarokpontjai a vizualitásodnak, és hogy te így fogsz dolgozni? Szerintem ez az állítás nem igaz. Szóval, hogy ez szerintem a lehető legnagyobb kibúvás az alól, hogy megpróbáld megtalálni a vizualitásodat, szóval ezzel mindig is ellenkezni szoktam. Szerintem egyáltalán nem igaz, hogy nincs olyan nap alatt. Maximum meg kell találni, hiszen hogyha nem lenne olyan nap alatt, akkor értelmetlen lenne minden évben filmes díjakat kiosztani, hiszen akkor ugyanazokat díjaznánk, és nézze meg a hallgató, vagy a néző, vagy aki ezt mondja, hogy hány olyan alkotás jön létre évente, amik merőben eltérnek a korábbiaktól, a fordítottjai a megszokottnak, valamilyen szempontból az ellentettjei, és mindenki oda van értük. Szóval szerintem nem szabad így hozzáállni. Én próbálok egy ilyen nagyon optimista naivsággal hozzáállni, hogy igenis mindig lehet találni új és izgalmas dolgokat. Az, hogy ehhez milyen hangszerre van szükség, vagy milyen eszközre, azt pedig magába kell megtalálni az embernek. Én abban hiszek, hogy akkor lehet jót alkotni, hogy olyat csinálsz, amiben jól érzed magad. Nekem ez igazándiból egy szempontból kicsúcsosodott az analógban, más szempontból a világításban. Nagyon-nagyon érzékeny vagyok a világításra, és nagyon érdekel a világítás, és bármit örömmel bevilágítok, nagyon szeretek világítani. És itt szerintem Magyarországon az operatőr megítélésében, vagy főfeladatában sokkal kevésbé számítják bele a fénnyel való bánást, és igazából a világítás, világosítási részeket, és ez kevésbé egyértelmű szerintem sokaknak, hogy az operatőr gyakorlatilag a fénnyel fest és megkreálja a jelenetet. Sok gyakorlat van. Alapvetően a fővilágosító is elvégezheti ezt a feladatot, operatőre válogatja. Az biztos, hogy nekem nagyon-nagyon sokat számított a Vimeo-n elérhető külföldi anyagoknak a vizuális világa, és az azokról fellehető behind the scenes anyagok, és az azokat meghatározó alapötletek, hogy magát a reklámot, vagy magát a filmet mi határozta meg, és ez nagyon szimpatikus volt benne, hogy nagyon sok olyan ember, akinek érdekel a munkássága, az a kevesebb több elvén dolgozott. Nagyobb unitokkal, mármint hogy nagyobb világítótestekkel, de kevesebbel, jó helyre téve, vagy netán nehogy Isten egy világítótesttel, és engem ez érdekelt az első pillanattól fogva, hogy na várjunk csak, hogyha nekik megy kint, ezeknek az igazán tehetséges embereknek, hogy mi az, ami gátol mondjuk engem itthon, hogy ezt ugyanígy megvalósítsam. És én erre keresem a választ azóta is, hogy hogyan lehet a legletisztultabban, a legcélzottabban, a legszebb dolgot elérni. Nekem például ez volt a meghatározó, és felismertem, hogy a világítás az engem különösképpen érdekel. És én ennek irányába tettem azt hiszem a legtöbb effortot, hogy ezt megvalósítsam. Hogyha világítasz, akkor milyen lámpákat használsz? Alapvetően széles a skála, igyekszek tudatosan dönteni a világításban,
és minden lámpáról tudom, hogy miért választom, és igyekszek lámpapontos listákat leadni, ahol nincs fölösleges nem dolgozó lámpa. Nagyon szeretem a klasszikus lámpákat, szóval nem vetek meg egy 2 kW-os open face lámpát. Nagyon szeretem a nagy lámpákat, szintén, szóval például egy 9-12 kW-os Dino az bármikor örömmel elfér, gyönyörű fénye van. Sok esetben használok bejövő fénynek HMI lámpákat, M40, M90, kisebb esetben M18, és emellett nagyon-nagyon jó barátságot ápolok a LED lámpákkal is, és annak kifejezetten egy márkájával, ami az Aputure lámpa család, és ott igazándiból mindent használok, ami elérhető, és nagyon sok esetben inkább azzal oldom meg, mint mással. A legjobb barátaim az a 600X, szinte mindig velem van, aztán van egy 300X-em, az nem kérdés, hogy jön, ez egy olyan dolog, ami előbb van ott, mint bármi. Ezen kívül van 2 flexibilis F21 és F22-es RGB-W amarán lámpám. Ezen kívül nagyon szeretem a kicsike MT Pro méretű LED-csöveket, amiből van 2 MT Pro, illetve van 2 Nanlite 6C-m. Egyik leghasznosabb lámpa, ami soha nincs senkinek, mert hogy általában a rendtároknak nagy eszközeik vannak, viszont nagyon kicsi és izgalmas dolgokat lehet vele csinálni, legyen ez egy telefonfülkének a világítása, vagy legyen ez valami olyan dolog, ahol más nem fér be, és ezt nagyon szeretem, azt mondjuk úgy, hogy mindig a hátizsákomban van, és emellett egy 120D Mark 2 is, ami pedig egy nagyon jó kis daylight lámpa. Hogy miért ez a márka, hogyha ezt feltenné valaki hallgatás közben, akkor pedig egy korábbi tapasztalat alapján, amikor Amerikában dolgoztam, elérhető volt már pár Aputure lámpa, és akkor vettem magamnak, és elképesztő fényminősége volt, és ezért én letettem a voksomat amellett. És árérték arányban ezt találtam a legjobbnak, és nagyon szerettem a színminőségét, és nagyon-nagyon sok produkciót megvalósítottam már velük, szóval, hogy kipróbált tárgyak, és kibírnak mindent, könnyű velük dolgozni, nagyon jó telefonos vezérlése. Nagyon sokat használom a Sidus Linket, sok világosító meglepődésére például. Sok esetben ki tudok váltani vele egy DMX pultost. Én úgy látom, hogy Magyarországon azért relatív kevesen használnak Aputure-t, és valóban az van, amit mondta, hogy vagy nagyon nagy rendtálokból komolyabb filmes lámpák, vagy valami sokkal egyszerűbb, egy kicsit ilyen toldott-foldott valahogy oldjuk meg okosba rendszerek. Te találkoztál amúgy olyanokkal, akik mondjuk Wilco-k, de Aputure-öznek? Én nagyon nagy koronázatlan Aputure nagykövet voltam 2017 óta. Én mindig is mindenkinek ajánlottam ezt a márkát. Tényleg nagyon pozitívan csalódtam benne, és nagyon sok ideig nagyon hülyének néztek, hogy mi az gagyi kínai LED, ez nem kell senkinek, ez Skype-on kell hozni, az meg fogja csinálni, és én mondom, hogy hát szerintem azért érdemes ránézni, és én több rentállal dolgozok, minden esetre azért van olyan rentál, ahol már ezt a falat át tudtam rugdosni, és most már fordítva van, hogy azért ők újságolják el, hogy na megint vettek egy 600X-et, meg még egy 300X-et, meg még egy 3 darab F22-t, szóval most már azért kezd átütődni ez a fal szerintem. Ha már itt belementünk a geekkedésbe egy kicsit, digi kamerából, mi az, amivel szeretsz esetleg dolgozni? Alapvetően Arrival, meg Redekkel dolgozom, hogyha nagyon ezek nem elérhetőek, akkor meg Canonnal. Szerencsésnek mondhatom magamat, mert a produkció 99%-ánál rendelkezésre áll minimum egy Red Komodo, de inkább valami nagyobb. És optikákban, amikor néztem anyagaidat, felmerült az a kérdés is, hogy mennyire használsz vintage optikákat, vagy voltól nem tudtam, hogy az most digi, és egy kicsit van benne valami effekt, vagy az tényleg annyira olyan optika. Hogyha súlyozni kell az egész képalkotási metódusomat, akkor az első helyen a világítás áll, és az utolsó helyen a kameratest. Szóval az érdekel a legkevésbé, hogy azon túl, hogy Arri milyen kameratest, úgyis jó lesz. Tök mindegy, hogy ez a legrégebbi 2K-s klasszik, ha jól van bevilágítva, teljesen mindegy, hogy 2K, viszont ha nincs jól bevilágítva, teljesen mindegy, hogy egy Venice 2 8K, vagy nem az. Szóval én a világításra teszem a hangsúlyt mindig, és akkor közt áll az optika. Kifejezetten szeretem a vintage optikákat, vannak optikasorok, amiket nem szeretek, azt kerülöm. Azon túl pedig azt érdemes tudni, hogy ebben a szakmai szegmensben nagyon drágák az optikák. Szóval, hogy itt már nem arról beszélgetünk, hogy 5-10 forintért ki lehet-e bérelni egy solt, vagy egy darabot, hanem itt kegyetlen ára van az optikáknak. Szóval, hogy maradjunk annyiban, vagy az az igazság, hogy szeretek optikákat, de nem mindig van rá lehetőség. Elsorolhatom egyébként, hogyha érdekli a hallgatókat, szóval, amiket nagyon szeretek, az a Cooke S2 Speed Pancro optikasor, ezt nagyon-nagyon szeretem, azt szerintem gyönyörű képe van. Nagyon szeretem a Zeiss Super Speed-et, ami egy nagyon régi optika. Ez mind a kettő egy nagyon régi optika.
azonos időben fejlődhetett ki, szerintem az 50-es, 60-as évek környékén. A modernebb, egyen modernebb optikákból szerettem a Zeiss Ultra Prime-ot, meg vannak egyéb high-class optikák, amiket jó alkalmazni munkára, ilyen például a Master Prime, ami egy kifogástalan optika. Ha véletlenül valaki éles képre vágyik, akkor Leica-sol, az mindig elérhető. Van még egy Zeiss Standard Prime, amit nagyon szeretek. Volt olyanra példa, mert nem volt elég nagy a költségvetés, valami sokkal budgetebb megoldással kellett megoldani. Hát persze. Van bármilyen sztorid, ami kicsit ez a shitty rigs jellegű, és nem is feltétlenül rig, de ez lehet akár a világítás, lehet optika, hogy a lehetetlennel megoldottad, és hogy mennyire jól sült el ez így képileg. Hát Magyarországon vagyunk, úgyhogy ez alapvető része az életünknek. Nagyon is. Szóval nagyon is vannak olyan optikák és olyan anyagok, amiről soha nem fogja tudni a néző, hogy ez mivel készült, pedig közben valami nagyon nagy trükk áll mögötte. Nekem van egy sor 7 Artisans Leica optika sorom, készültek azzal azért az anyagok, nem fogod róla megmondani, hogy nem egy színeoptikával készült. Ez mutatja azt, hogy nem a technika a lényeg, tehát igazából nem a végén technika, ez mindig igen, szóval ezért is mondom, hogy a világítás a lényeg, mert hogy azt igazándiból egy rosszabb optikával is felvetett, ha jól van bevilágítva, akkor is lesz valami érzete. Viszont, hogyha van egy jó optikád, de szar a világítás, akkor ugyanúgy nem lesz jó. Én ilyenben egy notórius nagy csaló vagyok, mert nem riadok vissza nagyon sok mindentől, ami persze sok esetben a fókuszpullereknek a rémálma, mert hogy fogaskerék nélküli optikákra ráhegeszteni fogaskerekeket, madboxot és egyéb dolgokat, ez nem mindig egyszerű, de azért a kép a végén mindig engem igazol, hogy megérte a szenvedést, meg az újabb kísérletezést, és ennek vannak kicsúcsosodásai. Nagyon jó korszakban élünk alapvetően, mert komolyabb iskolai tudás és végzettség nélkül, anélkül, hogy ez degradálnánk, mert ez egy nagyon fontos minden szakmában, hogy megfelelő szakmai felkészültség tudással párosuljon, de ez egy fantasztikus dolog, hogy gyakorlatilag az internetnek hála, és YouTube vagy Vimeo nézéssel mennyi tudást és skillt lehet felszedni, és hogy ez meg tud valósulni igazából, hogy egy komoly 5-10 éves egyetemi végzettség nélkül is el lehet oda jutni, hogy valaki magas szinten űzze akár a operatőrködés vagy egyéb művészeti ágakat. Mi az, amit szerinted még lehet és érdemes követnie annak, aki operatőri babérokra tör? Mindenki olyan dolgot nézzen, ami érdekli, vagy olyan dolgot, ami inspirálja. Szóval, hogy azért elmenni mondjuk egy képtárba, hogy nézd a semmit, azért szerintem nincs értelme. Én a MOMÉ-ra jártam média design szakra, szóval van művészeti képzettségem, és ha valamit nagyon jól megtanultam ott, akkor az, hogy érdemes a dolgok mélyére nézni. Abból a szempontból, hogyha érdekel valami, valószínűleg van annak valamilyen története, hogy jött létre. Én azt javaslom bárkinek, aki ezzel akar foglalkozni, hogy próbáljon meg ne felületesen gondolkozni, és ne trendekből ítélni. Szóval az, hogy van egy trend, hogy mondjuk teszem azt, vannak az aszteracsövek, vagy bármilyen LED-csövek, és akkor tele van szórva egy videóklip egy aszteracső halmazzal, az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy az a legjobb megoldás. Csak az egy trend. Viszont, hogyha ezt az időt, amit arra fordít bárki, hogy megnéz 25 ilyen YouTube videót, hogy hogyan kell azokat a csöveket beállítani oda a háttérbe, mondjuk arra fordítja, hogy megnéz 5 másik csodálatos YouTube videót arról, hogy a festmények világítása az miért olyan, amilyen, vagy mi volt benne a gondolat, vagy ilyesmi, akkor szerintem az sokkal gazdagabb lehet. Szóval szerintem megéri időt fordítani mondjuk művészettörténetre, és foglalkozni vele. És nem kell az egészet átolvasni, lehet csak ilyen kis részleteket, vagy kis érdekes dolgokat megnézni, de olyat, ami érdekli. Szóval megint csak mondom, hogy ne olyat, ami nem érdekli, mert akkor ez nem fog átjönni, hanem olyat, ami érdekli. És tényleg, ha valakit az érdekel, hogy a Szűz Mária ábrázolásokon miért balra jön a fény, és hogyan jön az a fény, akkor azt nézze meg, hogyha valakit az érdekel, hogy a tájképeken miért ilyen vagy olyan a fény, akkor pedig azt is. Lehetséges, hogyha utána olvas, akkor valami egészen fajék egyszerűségű választ fog kapni, amitől valami sokkal-sokkal érthetőbbé válik. És szerintem így érdemes fejlődni, hogy mindig utána néz az ember annak, hogy mi miért történt. És nekem például az első ilyen nagy ráeszmérésem az első Vimeo-s anyag volt, amit megtaláltam, egy teljesen véletlen kapcsán, egy Volvo reklámfilm volt, ami mellesleg a svéd reklámtörténelem leghosszabb reklámfilmje, 4,5 perces, és ott gyönyörűen néz ki, filmre forgott, hogy nem, véletlenül, és ott volt az, hogy volt egy behind the scenes anyag az operatőrrel, és így elmondta, hogy ők az egész film alatt egyetlen egy darab 10 kW-os lámpával oldották meg a világított jelenetek többségét. És akkor nekem például ez ütött szöget a fejembe, hogy lehet így is? Nem kell 5 darab keret, meg 75 Skype panel, meg nem tudom. Lehet így is. Egy lámpával filmre, engem ez érdekel. Hogyan kell exponálni filmre, hogyan kell filmet fűzni, egyáltalán mi a film, miért működik, milyen film elérhető, ilyenek. Te hol hívhatod a mozifilmet? Mozifilmet hívni, ez egy nagyon speciális terület.
Nem tudom, hogy a hallgatóságban hányan fotóznak filmre, hányan nem. A sima piacon elérhető filmeknek a hívókemikáliája a C41-es kémiai keverék, ami elérhető bármilyen fotólaborban, ami még létezik a világban. Viszont a mozifilm az egy ipari felhasználásra készült, teljesen más technológiával rendelkező filmnyersanyag, aminél plusz rétegek vannak a filmen, és arra készült, hogy nagy mennyiségben hívják elő, ami azt jelenti, hogy egy filmkamerában mérettől függően 16 mm, 35 mm, 70 mm, de hogy mondjuk vegyük a nagy átlagot, hogy 35, ott 400 lábas és 1000 lábas tekercsekről beszélünk, ami azt jelenti, hogy 120 és 360 méteres tekercsek vannak nyersanyagban. Ezeket előhívni teljesen máshogy kell, mint egy 1,5 méteres kis civil nyersanyagot. Felmerül az a probléma, hogy mit csinál az ember, aki bekazettázta magának mondjuk a mozgóképfilmet. Értelemszerűen, hogyha filmre forgatunk, akkor azt Magyarországon 2 helyen tudom előhívatni, vagy a filmlaborban, vagy a Focus Foxnál. Az állókép esetében, a mozifilm használatnál ez sokkal komplikáltabb, mert ilyen kis hosszúságot ugye nem tud előhívni egy filmlaboros hívógép, meg nekik ez nem is éri meg, hiszen beleraknak több ezer métert versus másfelet, nem éri meg. És van Magyarországnak egy nagyon különleges embere, akinek 2013-4, nem tudom, óta hálás vagyok, ő pedig Szilas Szilárd, a Szilas Labornak a büszke tulajdonosa, aki vállalta azt a nagyon fontos szerepet az országban, hogy előhívja a civil hosszúságú 1,5 méteres mozgóképfilm tekercseket. És így én a Szilárdnál hivatok mindent igazándiból. Mivel csak erre dolgozom, legyen az munka, vagy legyen az szórakozás, ezért igazándiból mindig vaskos csomagokat adok át a Szilárdnak, és hozza vissza. És tényleg soha nem remeg meg a kezed, hogy levegyél egy portrát a polcról, vagy bármi más berak? A fotós barátaim tudják a legjobban, hogy 2012. november 26-án megvettem az első 24 mm f1.4-es Canon optikámat, és a munkáim részét azóta is azzal csinálom, és jól érzem magam vele, és nem is szeretném lecserélni. A Leicánál ugyanígy megvettem a 28 mm f1.4-es 7 Altisans optikát, biztos, hogy nem szeretném lecserélni semmi másra. Öltözködésem tekintetében fekete ruhát hordok, és jól érzem magam benne, és nem hiszem, hogy holnap fehéret hordanék. A Leicát nem szeretném Nikonra cserélni, a MacBookomból nem szeretnék Asuszt, szóval, hogy én alapvetően szeretem megteremteni a komfortomat, inkább hosszabb ideig keresek, és megnézek sok mindent, de hogyha megtaláltam, akkor viszont úgy érzem, hogy általában azt találom meg, amit jónak tartok. De ugyanilyenek az aperture lámpák is, hogy ezt egyszer megtaláltam, és onnantól magasfokú bizalmamat élvezi a márka, és amíg nem történik valami nagyon katasztrofális dolog, addig általában hinni szoktam a termékekben, amiket használok, és a mozifilmnél számomra magasabb minőségű film nincsen. Egyföl azért, mert hogy korlátlan számban rendelkezésemre áll, mert hogy magamnak is 400 lábas tekercseket veszek. Már is kihúztam az életemből egy ilyen folyamatos stresszfaktort, hogy úristen, elfogyott a polcra a hűtőből, ez 1. 2, negyed annyiba kerül, mint a polcra. 3, jobban szeretem a színeit. A színek azok borzasztóan fontosak, és ha valami foglalkoztat a világításon belül, meg a világítással egyetemben, az a színek. Úgy érzem, hogy a tökéletes színeket azt a Kodak Vision 3-500T adja nekem vissza a legjobban, úgyhogy ez innentől kezdve számomra már nem egy kérdés, hogy nem szeretném lecserélni. Én még mondjuk poltrával voltak rossz tapasztalataim. El kellett engednünk egymás kezét. És a fekete-fehér nem érintett meg nagyon? Mivel nem klasszikus módon tanultam fényképezni, szóval nem volt meg ez a fotós iskolába járok, vagy bármilyen kurzusra, ezért engem elkerült ez a hogyan kezdtem el fotózni, növényeket fotóztam, makrót fotóztam, épületeket fotóztam típusú dolog, és ezért engem a fekete-fehér is kimaradt. Vannak olyan projektek, ahol felmerült már, hogy fekete-fehér filmre fogjunk, meg fekete-fehér legyen a projekt, úgyhogy figyelmet szentelek rá, és az igazat megvalva, visszacsatolva, amikor kérdezted, hogy milyen kamerákkal dolgozom, és mondta, hogy van egy M2-m, hogyha nagyon az igazat megvalljuk, azt az M2-t kifejezetten egy projekt miatt vettem, hogy abba a fekete-fehér filmet fűzzek, és azzal fotózzak, és megismerjem azt a nyersanyagot. Szinte mindig Double X van benne, ha nagyon néha versik valami tesztról, mert nagyon sok mozifilm megfordul nálam, nem csak 500T. Azért néha poénból kipróbálok ezt-azt, de hogy mindig az a végeredmény, hogy az 500T az 500T. Nagyon szeretem a színeket, és innentől kezdve már no-brainer, hogy miért fotóznék fekete-fehérre. Ami nem azt jelenti, nagyon elismerem a fekete-fehér fotográfiát, gyönyörűnek tartom, és ha lesz lehetőségem olyan projektet csinálni, ahol az adekvált, akkor nem kérdés. De amúgy csodálatos dolog a fekete-fehér fotográfia. Nagyon-nagyon sokat szoktam nézni a Magnumnak az oldalát, és egy-egy fotós embereknek a fényképeit. Mennyire lehet Magyarországon filmre forgatni? Költségvetés és áldozatkészségnek a kérdése, meg kapcsolatoké természetesen. Filmre forgatni drága, azt javaslom általában a hallgatóknak, vagy akit érdekel ez a dolog, legyen bennük szakmai alázat, és először tanuljanak meg exponálni és világítani,
és utána forgassanak filmre. Szóval azért nem érdemes filmre forgatni, mert ez egy hip trend, mert attól nem fog megtanulni az ember filmre exponálni. Javaslom először a tanulási fázist túlélni. Persze be lehet tesztelni, szóval nem azt jelenti, hogy akkor így egy szent tárgyként kell tekinteni a filmre, ami elérhetetlen, de hogy azért azt érdemes felbetartani, hogy borzasztóan drága. Nagyon drága a szkennelés, és hogyha még ehhez egy nem tudás társul, akkor ez egy katasztrófa. Hálátlan a film. Szóval, hogyha nincs jól bevilágítva, és nincs jól megcsinálva, az masszívan ki fog jönni. A filmről természetesen eszembe jutott Rév Marcell, és még a beszélgetés elején így szóba került, hogy te személyesen is ismered, és hogy dolgoztatok is együtt. Filmre forgatás igazi nagykövetévé vált az elmúlt időszakban. Vannak olyan alkotók esetleg, akiket kiemelnél a Marcellen kívül, akik nagyon erős vizualitással, nagyon jó anyagokat csinálnak filmre? Magyar alkotók közül mindenképpen kiemelném Erdély Mátyást, aki a Saul fiának és a Napszáltának az operatőre. Azok mind-mind filmre forogtak, gyönyörű alkotások szerintem. Külföldön sokkal gyakoribb, hogy filmre forognak az anyagok. Az egyik ilyen alkotás az a Once Upon a Time in Hollywood, ami teljesen filmre forgott. Robert Richardson volt az operatőre. Ő gyönyörűen dolgozik filmre, elképesztően szép. Hát nézze meg bárki azt a filmet, hogy ez mesés. Aki egy másik nagykövete szerintem a filmreforgatásnak, Robbie Ryan, ő a Mary Story-t fényképezte, meg több másik filmet is. Elképesztően szép film szerintem. Nagyon sok operatőr tud filmre forgatni, de nem szeret. Ilyen például Roger Deakins, akinek kifejezett lelki traumát okoz, hogy a nap végén a mustert nem kapja meg, hanem várnia kell, és hogy nem látja a képet, ezért ő például a digitálisat szereti, vagy a digitális formátumot. Aki még szerintem nagyon-nagyon tehetséges filmreforgatás ügyileg, Emmanuel Lubezki, bámulatos munkái vannak, mind mondjuk a Children of Men, vagy a Tree of Life, ezek a filmek elképesztően szépek, és mind-mind filmre forogtak. Mindegyik anyag megmutatja azt, hogy nincs lehetetlen filmre, ez szerintem nagyon fontos. Természetesen nagyon sokan ezt egy ilyen hip dolognak tartják. Én azt tudom mondani, hogy én felültem a hip vonatra, mielőtt hip lett volna, mert hogy én már 2013-ban is filmre fotóztam, és mozgóképfilmre, szóval hogy nekem sikerült elég rövid úton elkapni. Szerintem a nagy alkotók tudják, hogy miért szeretnének filmre dolgozni. Van a filmnek egy olyan különleges karakterisztikája, és egy olyan vizuális világa, amit meg lehet ugyan csinálni digitálison, de nem olyan, vagy nem úgy olyan. Nagyon közel lehet hozzá kerülni, de hogy ez körülbelül egy olyan kérdés, ami szintén egy legális vita, szóval nehéz rá igent vagy nemet mondani, hogy számít-e az, hogy valaki egy Stradivari hegedűn játszik, vagy nem számít. A világ fele azt fogja mondani, hogy számít, a világ másik fele azt, hogy nem számít. A vaktesztek azt mutatják, hogy elméletileg nem számít, de hogy itt nem csak azt kell szerintem figyelembe venni, hogy a végtermék az mit eredményez, hanem az alkotás folyamatát hogyan befolyásolja. Szóval filmre forgatni például az egy nagyon emelkedett hangulat, ahol tudod azt, hogy limitált mennyiségű nyersanyag áll a rendelkezésedre, és tudod azt, hogy számottevően precízebbnek kell lenned, mint mondjuk digitálisnál. Például világítani digitális nem feltétlenül kell fénymérővel, azt lehet szemre is, meg lehet Force alapján, meg egy csomó megoldással lehet, míg filmnél azért igenis elő kell venni ezt a fénymérőt, és meg kell nézni, hogy biztos elég az, vagy nem túl sok, vagy ilyesmi, és a színészeket is teljesen máshogy érinti a filmreforgatás. Van, akit feszélyez, van, aki pedig élvezi, hogy végre komolyan vesszük magunkat. Kicsit olyan a filmreforgatás élménye szerintem, mint hogyha felvennénk egy öltönyt, hogy szóval nem csak úgy felvesszük, hanem filmre vesszük fel, és szerintem ez azért jellemzi ezt a dolgot. És nyilvánvalóan van, aki azért fogja csinálni, hogy többen kövessék, meg hogy több emberhez eljusson, meg így hipster, meg úgy hipster, de hogy azért az igazán nagy alkotásoknál szerintem ez sokkal inkább a saját belső folyamat része. Tudsz időt szánni arra, hogy nyugodtan leülj és megnézz egy filmet, és te hogyan fogyasztasz filmet, ha sikerül? Tudok szánni szoktam. Abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy van egy lézerprojektorom, és így nagyon-nagyon jó minőségben tudok otthon filmet nézni, és ezt ki is használom. De nagyon szeretek moziba is járni. Én kifejezetten szeretek így elbújni mozikban, és ott időt tölteni. Alapvetően arra törekszem, hogy erőltetésből ne nézzek semmit. Nagyon-nagyon vicces, de hogy naponta legalább 3-5 filmet ajánlanak ismerősök, hogy te még azt nem láttad? És hogyha ezt végignézném, az összes olyan filmet, amit javasoltak így, hogy azt hogy lehet, hogy nem láttam, akkor semmi mással nem foglalkoznék. És van egy nagy rendező, akit nem fogok tudni megmondani, hogy kicsoda, de ő azt mondta, hogy filmet csak úgy érdemes nézni, hogyha azt nézed, ami téged érdekel. Úgyhogy én teljes mértékben átadtam magam ennek a szellemiségnek, és instinkt alapon nézek filmeket. Legyen az, hogy tetszik a borítója, legyen, hogy tetszik a filmzenéje, teszem azt a trailerre, és akkor megnézem és előveszem. De azért nem fogok
filmet nézni, hogy csak azért is filmet nézzek. Viszont félbe tudod szakítani? Tehát, hogyha mondjuk kiderül, jó volt a borító, de amúgy nem túl jó a film, akkor ezt így megszakítod, és így leszarod, vagy van benned egy ilyen, hogy hú, most elkezdtem filmet, nekem a film annyira szent, hogy én azt akkor csak azért is végignézem. Alapvetően ez inkább globálisabban igaz, szóval, hogy a zenét igyekszek megtisztelni azzal, illetve a zenészt, hogy végighallgatom a zeneművet. A filmnél is igyekszek végignézni egy filmalkotást, mert minden alkotásnak máshol vannak a hangsúlyai, szóval lehetséges, hogy az első unalmas 10 perc az hoz 40 izgalmasat, lehet, hogy nem. Szóval kellő türelemmel és tisztelettel próbálok hozzáállni az alkotók saját szellemi termékéhez, de ettől függetlenül mondjuk az elmúlt időben volt 3 olyan film, amit abba hagytam 20 perc után, mert úgy éreztem, hogy ezt erre kár az időmet pocsékolni. Kicsit visszakanyarodnék még a magyar filmes közegre, kívülről nézve, tehát egy átlag hallgató szempontjából, aki színész lesz, befutott vagy elég jó színész, az bekerül egy olyan színészi elitkörbe, ami a kívülállónak egy ilyen nagyon felemelkedett, teljesen elvarázsolt különvilág. Ezt szerintem általánosan nem gondoljuk azt a filmkészítőkről, vagy a filmes körről, viszont itt is megvan a maga elit klubja, ahova jó bekerülni. Mi történik ott, és miért jó oda bekerülni? Erre nehéz válaszolni, nem vagyok azt hiszem elitista, mármint, hogy nem ez vezérelt soha. Szóval, ha bekerültem oda, akkor köszönöm a titkos társaságoknak a befogadást. Ezen felül szerintem érteni kell egy nagyon komoly részét a filmezésnek, ami nem jön át szerintem sok embernek, aki mondjuk 9 to 5 dolgozik. A filmezés az nagyon hosszú napoknak az összességéből áll, ezért nem tudsz nagyon olyan emberekkel dolgozni, akik nem lesznek a barátaid. Mert hogyha eltöltötök 5-10-60 napot együtt, és nem a barátaiddal töltöd, akkor az egész az egy kínszenvedésé tud válni, mert idegenekkel nem jó együtt dolgozni. És ez az Elite Klub, ez egy önmagát formáló Elite Klub, mert hogy minimum 12 órát együtt töltünk egy nap, mert hogy egy forgatási nap abból áll, de az esetek többségében ez tud 14 meg 16 is lenni, mindennel együtt, akkor igazándiból értelmet nyer az Elite Klub fogalma, hogy mivel mindig együtt vagyunk és össze vagyunk zárva, ezért logikus, hogy jó barátok leszünk. És amikor nem vagyunk összeállva, akkor is együtt vagyunk. Nagyon-nagyon sok olyan barátom van, filmes barátom, aki eljött filmezni, és lám-lám be kellett ismerni, hogy hát igen, az összes barátját, aki nem filmes, vagy hogy akkor még nem filmes barátját, ezt elvesztette, mert hogy annyira sok időt vesz igénybe a filmezés, és olyan koncentrált, akkurátus munkát, hogy nem lehet velük kapcsolatot tartani. És az elveszik. Szóval az elitizmus az egy ilyen keserédes elitizmus, hogy nem mindenki, de jó esélye sok mindenkit el fogsz veszteni azért, mert annyit dolgozol. És ez inkább ebből egy ilyen visszahatott elitizmus szerintem. Ezen túl meg egy nagyon jó szellemi közeg, ahol jó esetben nagy ötletek fogalhatnak meg még egy étteremben is, vagy bármilyen beszélgetés során, és hogyha szerencsés az ember, akkor olyan társaságba keveredik, ahol kilátások vannak és izgalmas projektek. Azért alapvetően klánok vannak szerintem itthon, és mindenki tartozik valamilyen klánhoz. Mondjuk ez valószínű máshol is, az Amerikában is talán így. Az amerikai filmkészítés nagyon más, úgyhogy ezt nem hoznám ide. Ott union van, és teljesen más elv szerint működnek ezek a klánok, mert ott ezeket az úgynevezett unionokat, ami szakszervezet a legközelebbi megfelelője, azok határozzák meg ezeket az úgynevezett klánokat. Itt inkább a szakmai együttműködés, és hogy kivel szeret dolgozni, és ennek eredményeképpen azt lehet mondani, hogy vannak ilyen nagyobb társaságok, akik jó eséllyel összejárnak és együtt dolgoznak. Ezek a társaságok rendelkeznek általában közös céllal. Olyat kevésbé tudnék mondani, hogy vannak ilyen össznépi filmes találkozók, ahol mindenki mindenhonnan összegyűlik, mert ez is része ennek a mítosznak, vagy ennek a félreértett mítosznak, hogy filmezni az egy nagyon-nagyon széles skála. Szóval egyáltalán nem mindegy, hogy te egy Netflix nemzetközibe dolgozol 105 napot, egy magyar napi sorozatban 300 napot, egy reklámban 2 napot, és az embereknek egy jelentős része nem szokott ide-oda menni ezek között a kategóriák között. Nyilván van ilyenre példa, de mivel óriási a szakemberhiány, jó eséllyel az történik, hogy például aki csinált egy sorozatot, az már megy is a következőbe, amint befejezte. És ezért egy szempontból alacsony az átjárás. A másik szempontból viszont nagy az emberhiány, és ezért sokszor kell mondjuk kisebb produkciókból nagyobb átmenni, de hogy emiatt sokszor nem érintkeznek egymásra ezek az úgynevezett klánok. Mert hogy annyira sok a munka, és annyira fragmentált, hogy ezt nem tudsz találkozni velük. Szóval én sem ismerek minden fókuszpullert, mert névről ismerem, de tudom, hogy ő csak nagy produkciót vállal. Én nem csinálok Netflixes nagy produkciót, szóval jó eséllyel nem fogunk találkozni. Tehát én is például a szakmának egy nagyon konkrét szegmensét ismerem.
Milyen jövőt álmodsz és látsz magadnak? Fényeset. Nagyon helyes. Mennyire fényes? Nagyon fényeset. Mi az, amire így nagyon vágysz, és iszonyat nagy elégtétel lenne, hogyha sikerülne meglőni? Kompromisszumok nélkül alkotni. Anyagi és vizuális kompromisszumok nélkül. Akkor ez egy alternatív valóság. Nem feltétlenül, csak olyan projektekkel kell dolgozni, ahol megengedtetett ez, hogy meg tud valósítani, amit szeretnél. Erre tudok 2 nagyon szélsőséges példát hozni. Az egyik példa az mondjuk egy Christopher Nolan film, ahol dollár 10-100 milliók állnak rendelkezésre bármire. Teljesen mindegy, hogy egy 1000 fős termet meg kell tölteni 1000 statisztával, és IMAX filmre forgunk. Vagy egy Tarkovsky film, ahol pedig kartonból készítenek tankokat egy mezőre, majd 2 ember sétálgat, vagy 3, és ő egy zsebkendővel átkötözött csavaranyát dobálnak, és próbálnak azután haladni. Szóval mind a 2 egy borzasztó izgalmas véglet, és mind a 2 arról szól, hogy megvalósították azt, amit szeretnének, és ha ide eljutok, hogy lehetőségem lesz mindent úgy megvalósítani, hogy szeretném, akkor ez csodálatos. Nekem az újabb anyagait közül, amikor nézegettem, nagyon bejött a Johnny Walker-es szériából a Péter Fibor is. Valahogy nekem az volt, ami így tartalmilag, szövegileg, dramaturgiailag, és így jobban összeállt. Köszönjük szépen. És ez így nagyon bejött. Amikor megkeres egy ügynökség, vagy egy konkrét márka, hogy reklámot készíts nekik, akkor is arról van szó, hogy annyira elkapta őket a te képi világot, hogy egyértelműen azt szeretnék, és egy Johnny Walkernek is példaként azt forgatod le, amit akarsz, és tudsz. A Johnny Walker reklám az erre egy élő példa, igen. Amit körbeírtál ott, ez történt, végtelen szabad kezünk volt Szőke Balnával, a rendezővel, és ezúton is köszönöm a Balnának, illetve az ügynökségnek a bizalmat, és ott igazából vizuálisan minden úgy történt, hogy mi találtuk ki. Engem kifejezetten érdekelnek a felprogramozott lámpatesteket, vagy hogyan lehet előre felprogramozni DMX-el dolgokat, és ott végre volt lehetőségem ezt megtenni, mert hogy az Akvárium klubban forgattunk, még ha nem is feltétlenül tűnik fel bizonyos képeknél, ott épített díszlet volt az öltöző, és vannak azok a képek, amikor meg változik a fény, az teljesen a saját szülemény, és ott nem is tudta az ügynökség, és igazából a rendező sem, hogy mi fog rájuk válni, csak mondták, hogy valami legyen izgalmas, és akkor én ezeket tudtam kreálni, és ezek lettek belőle. Az egy nagyon jó projekt volt, ezt nagyon szerettem. Beszéltünk már arról, hogy igazából téged nem a konkrét projekt érdekel, hanem a megvalósítás, vagy hogy nincsen olyan nagyon nagy cél, hogy én nem tudom, mekkora amerikai játékfilmet szeretnék leforgatni, de van esetleg olyan, akivel még szeretnél együtt dolgozni? Ez legyen rendező, legyen... Persze, csodálatos lenne nemzetközi rendezőkkel együtt dolgozni, akiknek gyönyörű vízióik vannak, és igazán örülnék, hogyha a képeimet adhatnám azokhoz a víziókhoz. Abszolút. De őket nem sorolnám el, mert szerintem nincs értelme. De igazából bármilyen nemzetközi megkeresésnek mindig örülni szoktam, hogyha az egy izgalmas projekt. Maga a look és a megvalósítás az nagyon analóg és nagyon filmes legtöbb esetben. Ebbe is bele tudsz ágyazni animációkat, vagy olyan digitális betéteket, ami jellegéből adódóan nagyon digitális, hogy hogyan lehet összehozni az analóg digitális világot. Én mérföldekre vagyok ennek a jó megvalósításától szerintem. Van erre egy nagyon sikeres rendező, egy külföldi rendező, Salomon Lichtham, aki elképesztő módon tudja ötvözni a filmre forgatott anyagot a digitálissal, szóval ha bárki meg akar nézni valamit, ami ennek a jó példája az ő, én ennek a nyomát se tudom prezentálni. Én úgy gondolom, hogy a legfontosabb az, hogy itt se erőltetés legyen a kiindulási pont, hanem 2 jó ötletnek az ötvözése, ami illik egymáshoz. Szóval azért nem érdemes kevert technikát alkalmazni, mert az hip, vagy mert azt láttam valahol. Egyébként ez globálisan is egy nagy igazság, amit minden kezdőnek javaslok, hogy nem érdemes lemásolni más dolgokat, mert azok a dolgok ott akkor úgy működtek olyan emberekkel, olyan technikával. Most máshogy más technikával más projektben lemásolni, az nem fog eredményt szülni, vagy nem fog jó eredményt szülni, mert hogy nem vagyunk ott és akkor. És ez igaz szerintem ennek a digitális plusz analóg ötvözésnek is. A jelentős része, hogy az inkább fordítva történik, hogy van egy jó ötletünk, és lehetőségünk van mondjuk filmesen megvalósítani, és egyébként kell rátenni digitális tartalmat. Akkor ez egy jól összehozható dolog, de hogyha csak azért, mert hogy így kell, az nem jó. Szóval én próbálom kerülni az erőltetést, hogy olyan jöjjön ki, amit csak azért rátettünk, mert XY azért. Ez hozzátartozik az is, hogy kell tudni nemet mondani? Kell tudni nemet mondani, abszolút. Én nagyon szeretek nemet mondani, nagyon szeretek nem vállalni projekteket, kifejezetten azért, hogy ne vegyek részt olyanban, amiben nem érzem magamat jól. Talán így lehet elmondani, és ez nem nagy képűség, félreértés, ne essék, hanem egész egyszerűen nem mindenki alkalmas mindenre, és nem mindenkinek kell mindent megcsinálni. Nyilván a pénz beszél, szóval ha valakinek pénzre van szüksége, akkor el kell vállalni mindent, vagy azt, amit tud, de hogy én hoztam egy ilyen döntést az életemben, hogy nekem nem a pénz a fontos, ellenben a
szellemi jólétem, vagy kényelmem az fontosabb, és ezért én szoktam nemet mondani, abszolút. Akkor különösen köszönöm neked, hogy nekünk igent mondtál, és itt voltál velünk. Köszönöm szépen a meghívást. Köszönjük nektek is, hogy hallgattatok minket. Minden fontos infót igyekszünk kijegyzetelni a podcast leírásába. Kövessétek Bencét, kövessetek minket is, és hamarosan találkozunk a következő részben. Sziasztok!